Kuvasz az egyik legjobb kutya a világon. Talpal, gyere ide! Gyere ide! Lábhoz! Lábhoz! Gyere ide! Nos, kicsit makacs a kutya, autonóm gondolkodású. Az autonóm gondolkodás is magyar nemzeti tulajdonság. Kellett nekünk kicsi kutya. Beleszólt a politika. Annak spermák. Lesz mennyasszony. Lesz kutya kislány. Kovaszok az identitásukat elveszítették. Kicsi az állomány, sok a beltenyésztés. Elbasszák meg. Most mit lehet ebben csinálni, hogy megint jó legyen? Nem marad más hátra, muszáj beszállnom a kutyapolitikába. Én azért az ölembe inkább egy kis unokát tartanék.